haldorádó termékeket kedvelő horgászok számára bizonyára feltűnt az elmúlt 2 évben, hogy nem csak az év elején, hanem tulajdonképpen egész évben, majd minden hónapban forgalomba hoztunk egy-egy figyelemre méltó újdonságot. Ennek oka, hogy a fejlesztés folyamatosan több szálon történik. Van olyan termék, amelyet néhány hónap tesztelés után már forgalomba hozhatunk, de a legtöbbet akár évekig kell tesztelni, próbálni, míg végre a nagy közönség elé kerülhetnek. Ha viszont egy termék minden szempontból kifogástalan, nem várunk vele tovább, és teljesen mindegy, hogy május van vagy január, forgalomba hozzuk azt. Ebben a filmben a Haldorádó 2015. februárjától elérhető újdonságait és a 2014. év második felében megjelent, de a horgászok számára talán még kevésbé ismert új termékeit kívánjuk bemutatni. Kezdjük a szelektív, nagyhalas, bólis pontyhorgászathoz fejlesztett termékek bemutatásával. Az elmúlt évben csatlakozott a teszthorgászt és fejlesztő csapatunkhoz Kerekes Ernő, aki már 4 éve a Haldorádó Team Kft. Főállási munkatársa és egyben nagy pontyhorgász. Haskó Tamással és Nagy Csabával kiegészülve egy igazán kreatív és ütős csapatot alkotnak, amelynek már számos bizonyítékát láthattuk. Mielőtt belekezdenénk az új termékek részletes bemutatójába, engedjetek meg egy személyes jellegű kérdést. Elsőként Csaba, hozzád fordulnék. Mi volt az elmúlt évben a legemlékezetesebb horgásztúrád, milyen fogásokra vagy igazán büszke? Ami a sok szép emlék közül elsőként felötlik bennem, az a Tamással közös balatoni túránk, a hatalmas és szeszélyes vízfelület és a vadpontjai óriási élményt nyújtottak nekünk. Bár ott és akkor sajnos nem sikerült kapitális pontyokat terítékre hoznunk, ennek ellenére sikerült leforgatnunk egy olyan látványos filmet, amelyre nagyon büszke vagyok. Tamás, neked különösen eredményes éved volt. Milyen fogásokkal büszkélkedhetsz? Igen, Gábor, nekem a 2014-es év valóban rekordok éve volt. Először sikerült megfogni új egyéni pontrekordomat, ami már 24,52 kg, majd ezt követte az egyéni amúr rekord, melynek súlya 22,38 kg volt, és amikor már azt hittem, hogy ezt nem lehet tovább fokozni, eljött a Lökösházi horgásztúránk, ahol 2 nap leforgása alatt sikerült megfognom az új tórekordpontját, melynek súlya 18,98 kg volt, hogy csak a legszebb emlékeimet említsem. Tiszta szívből gratulálok, nehéz lesz ezt ebben az évben überelni, de hogy ismerlek, mindent megteszel annak érdekében, hogy még ettől is nagyobb halakat fogjál. Így bizony. És hát itt van az újonc Kerekes Ernő, aki fiatal kora ellenére már is nagyszerű fogásokkal hívta fel magára a figyelmet. Ernő, mesélj nekünk, mik voltak a legkellemesebb horgászélményeid, és milyen méretű halakkal büszkélkedhetsz? Nekem Tamással az első közös forgatás volt a legnagyobb élmény, amikor is Lajos Mizsére látogattunk el a vadtigrisnek egy utolsó tesztjére, ahol nagyon-nagyon sok szép pontyot sikerült fognunk amúrok kíséretében. De nem is ez volt igazából a legnagyobb élmény, hisz amikor ugye veled eljutottam Harsányba, nagy pontyok hazájába, ott sikerült megfognom életem pontját, amelynek pontos súlya 27,64 kg volt, egy nagyon-nagyon gyönyörű tőponty, amelyre nagyon büszke vagyok. Nos fiúk, hát valóban nem hétköznapi éven vagytok túl, de lássuk, mivel készültetek az új évben. Mielőtt belevágnánk, Gábor, kérlek engedj meg nekem egy kiegészítést. Mi most eddig arról beszéltünk, hogy mi mekkora halakat fogtunk, de számunkra nem ez a legnagyobb büszkeség. Számos horgással tettünk hozzá, illetve a legnagyobb fogásához már a Haldorádó bolyik megjelenésének első évében. Soha annyi köszönőlevet és pozitív visszajelzést nem kaptunk, mint ez ideig. Ezt szeretnénk most megköszönni a nagy nyilvánosság előtt. És ígérjük, ez még csak a kezdet. A már korábban megismert és kedvelt 4 íz mellett 2 újabb ízzel lépünk piacra. Az egyik a Sweet Pineapple, azaz édesannász, a másik a White Tiger, azaz vadtigris fantázia névre hallgat. A korábbi évhez hasonlóan ezekből készül zöld dobozos, azaz oldódó változat, illetve piros dobozos, azaz főzött típus. Ugye nem lehet eleget hangsúlyozni, hogy a főzött változat az a hosszabb távú horgászatok során hatásos, illetve olyan vizeken, ami fehér halakkal túlterhelt. Míg az oldódó verzió az a rövid távú horgászatok nyerő csalija. Csaba, miért erre a 2 ízre esett a választás? A Haldorádó oldódó lebegő fluo ananász pellet minden idők egyik legsikeresebb terméke, hiszen ezt nem neked akarom elmagyarázni, mert ha valaki erről sokat tud, az te vagy. Nem volt kérdés, hogy ennek előbb vagy utóbb el kell készíteni a nagyhalas, bojlis, hosszú időt kibíró változatát is. Ez a csali nyugodtan bevethető olyan vízterületeken is, ahol nagy valószínűséggel még soha nem találkozott a hal semmilyen bojlival. Nem az a célunk, hogy néhány specialistának pár extrém vízterületre fejlesszünk csalit.
Egyértelműen azt szeretnénk, hogy termékeink a legtöbb átlagos, akár kis halsűrűségű tavon és nagy természetes vizeken is fogósnak bizonyuljanak. A legjobb visszajelzése mindennek a balatoni túránk volt, ahol hazánk legnagyobb tavának pontjai is mohon vetették rá magukat az új csemegére. Meggyőződéssel állítom, hogy 2015-ben nagyon sok horgász kedvence lesz az édes ananász, melyből kapható főzött, oldódó, természetesen van hozzá dip és paszta is. Illetve itt találhatók a csalizóbojlik is, melyekből vannak bevonatos főzött, bevonatos oldódó, főzött pop-up és oldódó pop-up változatok is. És az édes ananász megtalálható lesz 2 új kivitelben is, de erről essék szó később. Tomi, mit kell tudni a következő, hétköznapinak semmiképpen se nevezhető boilinkról, a vadtigrisről? Jó magam is sokat horgászok természetes vizeken, ahol a halak nem túl gyakorta találkoznak boilival. Az ilyen vizeken az agresszív aromájú hallisztes boilik számomra nem hozták meg az átütő sikert. Ezért készítettünk egy olyan csalit, amely természetes jellegű, a legjobb tigrismillió lisztet bőségesen tartalmazó aromaszegény változat, melynek sikere inkább precíz összetételében, mintsem erős illatában rejlik. Tehát nagy nyomás alá helyezett intenzív vízterületeken és természetes vizeken verhetetlen ez a fajta csali. Erre a legjobb példa az Ernővel közösen forgatott filmjében látható pontyok voltak. Tomi, ami nem egyértelmű számomra, hogy két boili tartalmaz hallisztet, vagy teljesen hallisztmentes boilikról beszélünk most? Jó helyen jársz, Gábor. Mind a 2 boili teljesen hallisztmentes, növényi fehérjét ugyan tartalmaz, de hallisztet nem, viszont számos értékes összetevőt igen. Természetesen itt is teljes a termékpaletta, azaz készül 800 g-os dobozos főzött változatban, ami akár 72 órát is kibír a vízben, illetve elérhető oldódó 800 g-os változatban, ami vízhőfoktól függően 4-5 óra alatt oldódik fel. A csalizó boilik sora itt is teljes, megtalálható benne 2 fajta süllyedő bevonatos, illetve 2 darab lebegő, azaz pop-up változat. Ezekből is készül oldódó, illetve főzött egyaránt. Megjelent a termékpalettán 2 új csalizó boili is. Ernő, mit kell ezekről tudni? Igen, rögtön az első, Car Boily in Dip névre hallgat, amely jól látható dipben ázik. Ez a legattraktívabb, leggyorsabban ható csalifajta, pillanatnyilag a Haldorado palettáján. Nem győzzük eleget hangsúlyozni a dippelés fontosságát. Azonban egy-egy gyors horgászat alkalmával, mikor a csalinkat csak belemártjuk, és már dobjuk is, valljuk be őszintén, nem a leghatékonyabb megoldás. Mivel ez a boili a gyártás első pillanatától dipben ázik, ezért van ideje magába szívni a finom aromát. Vízbe kerülve robbanásszerű hatást tudunk elérni használatával, hiszen azonnal elkezd dolgozni, és mint egy jeladó adja ki magából a finom ízeket, miközben még tartós is, minimum 48 órát kibír a vízben, hiszen long life, azaz főzött csaliról van szó. 6 ízben kerül forgalomba, ezek a következők: green pepper, big fish, white tiger, black squid, sweet pineapple, illetve fermentix. Minden dobozban 2 különböző méret található, 16, illetve 20 mm-es méretben. Nekem a személyes kedvencem a 6 ízből a Green Pepper Boily. Ennek köszönhetem eddigi legnagyobb pontyomat is, amelynek pontos súlya 27,64 kg volt, egy nagyon-nagyon gyönyörű tőponty formájában. De Gábor, jól tudom, hogy neked is fűződik személyes kapcsolatod ehhez a boilyhoz. Igen, hát egy 5 napos horgásztúrán vettünk részt, megfűztél késő ősszel, hogy menjünk együtt horgászni, és hát ez egy örök emlék marad mindkettőnk számára, hiszen ez az 5 napos túrán mindketten többször megdöntöttük személyes rekordjainkat, és az utolsó nap, szinte az utolsó pillanatban érkezett a Big One, amely nem más, mint egy 28,66 kg súlyú hatalmas tükörponty, amelyet szintén én is ennek a csajnak köszönhetek, csak ugye az még kombinálva volt egy édes ananász oldódó lebegő boilival, ki volt egy kicsit könnyítve, az kellett annak a csodálatos nagy tükörpontynak. Egy tekintélyt parancsoló méretű csalizó boili maradt a végére, szép nagy golyób is. Tomi, mit kell erről tudni? Nem semmi, igen. Ezt a csalit először Ernővel közösen forgatott filmünkben Lőkösházán mutattuk be a nagy közönség előtt, amely egy nagy méretű kikönnyített csalizó boili, melyet egy természetes anyaggal, a parafával könnyítettünk meg. Így nem süllyed el a csalink az iszapban, a halak könnyedén észre tudják venni és fel tudják szippantani azt. Méreténél fogva kizárja a kisebb halak zavaró hatását, főleg, hogyha duplán fűzzük a hajszellőkére. Így méltán kapta a Big Wapters nevet.
Milyen ízesítésekben érhető el? A korábban már megszokott 4, azaz Fermentix, Black Squid, Big Fish, illetve Green Pepper, és a 2 új, a White Tiger, illetve a Sweet Pineapple ízben is elérhető. A nagypontyos csalogatanyagok mellett nem titok, hogy egyre nagyobb hangsúlyt fektetünk a módszerhez kötődő hasznos apró cikkek fejlesztésére is. Tomi, melyek ezek az újdonságok? Nagyon széles ólomválasztékkal rendelkezünk, melyet széleskörű felhasználhatósága és kedvező ára tesz népszerűvé a horgászok között. Most ezt bővítettük egy újabb taggal. Nem más, mint a Weed LED, azaz Hínár ólom fantázia névre hallgató típus. Ennek az ólomnak 2 fontos tulajdonsága van. Az egyik az, hogy az ajzaton szinte észrevétlenül bújik meg, elaltatva ezzel a legnagyobb pontyot gyanakvását is, a másik pedig az, hogy dippelhető. ...2014 nyarán került forgalomba a Haldorado Record Carp zsinórcsalád. Ez 5 különböző tagot számlál. Csabi, hozzád fordulok, melyik ebből a te kedvenced, és miért szereted ezeket a zsinórokat használni? Mindegyik nagy kiszerelésű, gazdaságos, ezért a legnagyobb méretű dobot is meg tudjuk vele tölteni. Különböző színeinek köszönhetően éjszaka is látjuk, az egyik kedvencem, amelyet a kezemben tartok. Gazdaságos kiszerelésének még egy nagy előnye van, hogy árérték arányban a legjobb a piacon. Köszönöm szépen, srácok, a sok hasznos információt, egy rendkívül eredményes évet és sok kapitális pontot kívánok nektek. Nagyon szépen köszönjük! Térjünk rá egy hozzám közelebb álló termékcsoport bemutatására. A finomszerelékes termékek fejlesztéséért Sipos Gábor, aki ettől az évtől cégünk főállási munkatársa, Sisa József és jó magam felelünk. Ha már a boilis kollégákat megkérdeztem, hogy milyen évük volt a 2014-es, akkor természetesen érdekelne, hogy ti is mit produkáltatok az elmúlt évben. Gábor, elsőként hozzád fordulnék. Nagyon izgalmas és változatos éven volt, hiszen tavasszal sikerült megnyernem az egyik legrangosabb féder versenyt, amely Szegeden volt lebonyolítva. Ez pedig nem más, mint a Tubertini Féder Kupa, ahol 6 nemzet 144 indulója sorakozott fel, ám végül sikerült itthon tartani a Vándorkupát, és megnyertem a versenyt. A másik olyan versenyeredmény, amelyre büszke vagyok, az a Magyar Országos Egyéni Féderbajnokságon elért helyezésem, hiszen 2013-ban negyedikként zártam ezt a rangos megmérettetést, míg a tavalyi évben végre sikerült felállnom a dobogóra, és bronzérmes lettem. A féder ranglistán pedig versenyről versenyre tornáztam előrébb magam, és végül negyedik lettem. De a legnagyobb öröm számomra, hogy 2015-től a Haldorado Team Kft. Főállású munkatársa vagyok, így végül azt csináltam, amit szeretek, és nagy picit értek is hozzá. Tudjuk, Gábor, mire vagy képes, ezért is szavaztunk neked bizalmat. Biztosra veszem, hogy ez az éved még eredményesebb lesz. De most Józsihoz fordulok. Józsi, te milyen évet zártál 2014-ben? Lehetett volna talán egy kicsit jobb, bár a hozzám közelebb álló pontyos féderversenyeken a tavaly évben is jól szerepeltem. Ennek csúcsa a Fishing and Hunting Fédermánia kupa megszerzése. Ez egy 5 fordulós versenysorozat volt, itt sikerült a legjobbnak lennem, és megszereznem ezt a szép vándorserleget. Fantasztikus volt, fiúk, gratulálok, de hát egy új év küszöbén állunk, sok rangos verseny vár ránk, de hát mindent meg fogunk tenni annak érdekében, hogy a lehető legjobb eredményt érjük el 2015-ben is. Köszönjük szépen, de ne szaladjunk ennyire előre. Kérlek, szólj te is pár szót arról, hogy milyen eredményekre vagy a legbüszkébb az elmúlt évből. Az elmúlt évben a verseny eredményeim nem úgy sikerültek, mint azt szerettem volna. Addig, ami 2013-ban szinte mindent megnyertem, tavaly semmit. Jó, persze ez némi túlzás, hiszen aki versenyez, az tudja nagyon jól, hogy nagyon nehéz folyamatosan a csúcson maradni, viszont olyan méretű alakat sikerült fogni, mint amelyeket eddig még soha. Többször megdöntöttem egyéni pontrekordomat, és kifogtam végre életem első 20 kg feletti buffalo kárpját is az Amerikai Egyesült Államokban. De amire igazán büszke vagyok, az az, hogy a Haldorado termékekkel fantasztikus sikereket értünk el az elmúlt évben. Ez nyilván egy szisztematikus, folyamatos építőjellegű munka eredménye, amelynek következtében már több mint 500 horgászboltban vannak jelen termékeink Magyarországon, illetve 7 különböző nemzet polcain találhatók már meg a Haldorado termékek. Így többek között már Bulgáriában és Németországban is elérhetők a Haldorado termékei. Biztosan állíthatom, hogy szeretik és kedvelik a horgászok a termékeinket, hiszen saját maguk tapasztalták meg rendkívüli fogósságukat, hát erre törekszünk az új termékekkel is. Az
Az első újdonságunk a Fluo Energy termékcsalád, amely kifejezetten a modern féderhorgászat igényeihez lett kifejlesztve. Ennek alapjául a 2014-ben forgalomba került Fluo Flavor aromák szolgálta. Ezek az ízes, színes, látványos felhőt képező aromák nagyon sikeresek voltak a hazai horgászok körében is. Ugyanebben a 4 ízváltozatban kerül forgalomba a hozzájuk tartozó etetőanyag, Micrometod Feed Pellet és a Fluo Essencia aromacsalád is. Nem véletlenül található a termékek mellett az új spécikon és a csalitüske, hiszen ezek használatával válik teljessé az a rendszer, amelyet a Hidegvízi Pontyhorgászat 15. rész, a Tökéletesre csiszolt módszer című filmben már bemutattunk. További információért kérem kattintson erre az ablakra. Két új Fermentix és egy nagy kiszelésű, kedvező áru, bázismix etetőanyaggal bővült a Haldorado termékek sora. Köztudott, hogy a nyári időszakban a teljesavas erjesztésű etetőanyagok és magvak verhetetlenek bizonyulnak. Nagyon népszerűek a Haldorado termékpalettán a Fermentix Fantázia nevű etetőanyagok. Ezek olyan komplett, kész, megnedvesített, teljesavas erjesztési technológiával készült keverékek, amelyekkel nincs különösebb teendője a horgásznak, az acskó felbontása után az etetőkosárba töltve már be is fedheti. E termékek sora 2 új ízváltozattal, a teljesavas nagyamúr és a teljesavas édes fűszeres etetőanyaggal bővült. Már számos alkalommal bebizonyosodott, hogy a céltudatos amúr horgászatok során az egyik leghatékonyabb csalogatóanyag a fokhagyma. Egy kiváló etetőanyagot nem fokhagyma aromával, hanem eredeti fokhagyma kivonattal ízesítettünk. Ennek eredményeként, egy olyan gyomorforgató, kellemesnek semmiképpen sem nevezhető íz- és illatharmónia jött létre, amely egyáltalán nem kellemes az emberi orr számára. De ez a zöld színű etetőanyag mágnesként vonzza az amúrokat. Nehezen tudok elképzelni a felmelegedett időszakban ettől hatékonyabb amúrcsalogatót, amely ráadásul nem csak tavi körülmények közepette, hanem természetes vizeken, például a dunai horgászatok során is egyértelműen bizonyította fogósságát. Ennek köszönhetem eddig legnagyobb amúrjaimat is. A Fermentix teljesavas édes fűszeres aktív tesztje Gábor nevéhez fűződik. Gábor, megkérlek, mutasd ezt be. Köztudott és gyakorlati tapasztalatok is azt mutatják, hogy a teljesavas erjesztésű etetőanyagok leginkább a felmelegedett vizekben hatásosak. Azonban a fejlesztés és a kutatás egy pillanatra sem állt meg. Egyre jobb, egyre hatásosabb adalékanyagokhoz jutunk hozzá, amelyek felhasználásával készült el ez az etetőanyag. Amikor felbontjuk a tasakot, egy roppant intenzív fűszerpaprika illat csapja meg az orrunkat, ami nem véletlen, hiszen ezt is tartalmaz a többi kiváló összetevő mellett. A végeredmény egy olyan hatékony csalogatóanyag, amely felmelegedő és lehűlő vizekben is hatásos lehet. Hadd erősítsek rá erre még egyszer. Sikerült megalkotnunk az első olyan teljesavas erjesztésű etetőanyagot, amely akár 10 fok körüli vízhőmérsékletnél is hatékony. Aki már tavasszal szeretné ezt kipróbálni, annak azt javaslom, hogy felhasználás előtt törje át szitán, és a darabosabb szemcséket, darabosabb összetevőket távolítsa el belőle. Ezáltal egy olyan homogén, finomabb szemcsés etetőanyagot fog kapni, amelytől még a gyengébben táplálkozó halak sem telnek el. Nagy örömmel fogadták az előző évben a horgászok a 2,5 kg-os, gazdaságos, nagy kiszelésű bázis mix etetőanyagot. De már ebben az évben is hiányolták a Natur ízesítés nélküli változatot, amit tetszés szerint lehet variálni, ízesíteni. Most a horgászok kéréseit örömmel teljesítettük, és íme az aromamentes, kizárólag pörkölt magvakat tartalmazó bázismix etetőanyag. A Haldorado termékek köre 2015 évtől egy meghatározó termékcsoporttal, az adalékanyagokkal bővült. Ezek részletes bemutatója, hasznos tippekkel fűszerezve az Adalékanyag Kalauz című filmben tekinthető meg. Kérem, kattintson ide! Ettől az évtől kezdve megújul a Red Tuning és a Halibut Tuning pellet család. A modern pontyhorgászathoz igazodva lesz 8 mm-es Black Halibut és 14 mm-es Red Halibut pellet 5-5 nyerő ízben. Mivel mindegyik pellet fut, ezért a csalizás is könnyedén végrehajtható velük.
Többször említettük már, hogy a fejlesztés folyamatosan több szálon történik, így a csalogatóanyagok mellett különösen fontos hangsúlyt kapnak az apró cikkek is. Azonban, hogyha mindegyiket egyesével most részletesen be szeretnék mutatni, ez a film talán túlságosan hosszúra nyúlna. Éppen ezért ezek közül csak a legérdekesebbeket kívánom bemutatni. Amit a kezemben tartok, ez egy Discovery LED névre hallgató, speciális mélységmérő nehezék, amelyet Králik Károllyal, a kralúszó atyjával közösen fejlesztettünk ki. A különlegessége, hogy 1 métert süllyed 1 másodperc alatt, így könnyedén feltérképezhetjük az előttünk elterülő vízterület pontos mélységét. Ha kíváncsi a részletekre, kérem kattintson a Mélységmérés egyszerűen című filmünkre. A féderezés mit sem érne hozzávaló féderkosarak nélkül, természetesen ezen a téren is tudunk mindig újat mutatni. Sőt, ettől az évtől néhány ismert angol márka képviseleti jogát is sikerült megszereznünk, így az ő termékeik is felelhetők a kínálatunkban. A Féderkosarak és Végszerelékek útvesztőjében című filmsorozatom következő részében mindezeket részletesen be is mutatom. Köszönjük a megtisztelő figyelmüket, biztosra vesszük, hogy egy izgalmas és eredményes év előtt állunk. Ha bemutatott újdonságok között csupán egy olyat találnak, amely még sikeresebbé teheti horgászatukat, már nem dolgoztunk hiába.